Elsőként Kis Anna Fűszerű című verset, másodszor pedig Ápril Lajos Éjjeli zene című versét. Hallgassátok szeretettel! Kis Anna fűszedő, szedésre éred már a fű, borzong a felsötétben, borúk alszom pendeje, világol kinn a réten. Talán füvek közt válogat, sejtés még az illat, álomfüvére hagyhal el, magának is szakíthat. Szedésre éred már a fű, harmad suhagra róla, csücsökre fogja a pendejét a jó füvek tudója. Úgy válogat, hogy szóban is elősorolja őket, igaz látókat éltetőt, lélekcseréltetőket. Vigyázva, hogy virágja is fullatlan megmaradjon, vének szívében ifjúság, belőlük, hogy fakadjon. Szedésre éred már a fű, borzong a félsötétben, borúk alszom pendeje, világol kinn a réten. Ápril Lajos Éjjeli zene. Még ne aludj, figyelj az éjbe, és ne bánt, ha álmatlan halad. Tavaszi záporok zenéje dalol az ablakunk alatt. Már holt szitál az utcasorra, fáradt felhő szalaszt a szél, s a mámoros fedélcsatorna tovább zubog, tovább zenél. Hallod? Kolompok muzsikája, finom harangszóval rokon. Most az acélkék éjszakában új kondul, mint a xilofon. Most halkul, túlbékolva lágyon, burukkoló galamtorok, a kisfiúm felül az ágyon, és elbűvölve mosolyog.